Szervusztok, kedves DAZN Menkév nézők! Itt vagyunk újra Kocséron, a Csák Motorsnál, ami tudjátok, hogy csak egy valamit jelent, hogy igen, jéj! MX-ötözni fogunk, MX-5 szervizelés, illetve hát leginkább lakatolás lesz. Újabban mi most ezt a lakatolós témát egy kicsit megnyomjuk, de hát tudjátok, hogy újabban a szerkesztőségben valahogy elkezdett mindenki vonzódni a régebbi japán autók iránt, és hogyha a régebbi japán autók iránt vonzódsz, azt én talán első kézből tudom mondani, hogy akkor a lakatolás és a karosszéria munka, és mindjárt meghalok konkrétan, annyira csúszik, az előbb-utóbb elő fog kerülni a pakliból. Most értem le, egy kicsi késéssel, mert hát ahogy látjátok a körülményeket, igen, rosszak az útviszonyok, de mindjárt be is köszönök ide Tomiéknak, és megnézem, hogy állnak az MX-5-tel, mert elméletileg nem sokára elkezdődik a nyúlványok kivágása. Mondjuk ahogy hallom, már lehet, hogy el is kezdték. Ó igen, itt az autó. Átkerült a másik emelőre, és... Hello! Hát te meg mit keresel itt? Hát nyúlvány, nem mondtad a nézőknek, hogy nyúlvány cserélni? Akkor ezek szerint most Bence is itt van. Igen, már múltkor mondtátok, hogy miért nem én lakatolom, hát tessék, akkor jövök, azt lakatolom. Srácok! Elakadtam egy kicsit itt valamiben. Várjál! Átvágtam valamit, ja, szerintem. várjál, majd ezzel. Jó? Vegyétek ki ezt a kezéből, létszi! Na sziasztok! Nem kell megijedni, nem fogom. Biztos meg tudnám én is csinálni, csak hát nem úgy, hogy az jó legyen, meg átmenjen a műszakin, úgyhogy inkább én nem kontárkodok bele. Cserébe Máték majd mindjárt belemásznak ezerrel, mert hogy ahogy gondolom elmondtad már, ma a nyúlványokon a sor. Na Tom, hát mit kellene erről tudni? Hát szétrohadt. Elsőkör az történt vele. Hála jó Istennek, ezek körülbelül csak idáig szoktak rohadni, innentől idáig. Ugye a javító is az. Aha. Tehát ezt most itt ki kell vágni, és beegésztem a... Ez mennyire általános, hogy amikor elváljanak a javítását, azt anélkül csinálják, vagy anélkül is meg lehet csinálni, hogy a motort ki kelljen venni? Hát így szoktuk csinálni, mert így is épp, hogy hozzá lehet férni, szóval nem szokott gond lenni, nem indokolja a motor kivételét. Van kivételes esetekben, mikor igen, mikor annyira, hogy nem lehet odaférni rendesen a sarokcsiszolóval, és akkor ki kell venni, de a legtöbb esetben hála Istennek nem hát ebben az esetben bár úgy néz ki, hogy nagyon rossz állapotban van, de annyira nincsen rossz állapotban, hogy a motort is ki kell venni, ezt ki tudjátok úgy cserélni. Persze. Aha. Körülbelül ebbe a vonalba így, itt fogjuk kivágni, meg itt. Hát ahol ugye nagyon gáz. És a másik oldalt ugyanígy. Szóval Tomi elmondta, hogy akkor hogyan lesz nagyjából a nyúlvány kivágva, és akkor ez honnan van? Ezt mi gyártatjuk. Ez ugye pontosan oda beleillik, tehát ez ki van lézerválva, le van élhajlítva. Ezekben majd még ide belőle a megfelelő furatokhoz oda kell ugye rakni, vagy oda heggesszük majd belőle az anyákat, ahol ugye a csavarok mennek. És akkor ez nyilván ugye, amikor azt beszabjuk oda, ezen is szabunk, azon is szabunk, de ez alapján véve odaillik. És akkor ez így párba van, ezt lehet ugye nálunk külön is kapni, meg ezeket föl szoktuk ugye tenni. Akkor ez egy ilyen kelendő cikk? Igen, tehát most 180 darabot csináltam ki, az viszonylag kelendő cikk, ez azért szokott. És akkor az a megfelelő vastagságú, nyilván majd ezt le fogjuk védeni kívül belül, és akkor ez így tökéletesen jól lesz oda. Jó, ilyen, gondolom ilyet csináltatok már egy párat. Mi a tapasztalat, igen, hogy ez mennyire bírja, vagy... Tehát, hogy ezt, hogyha megcsinálják egyszer normálisan, akkor ez... Akkor azért, amit még eddig így megcsináltunk, azzal még azóta nem volt gond.
szépen. A probléma ugye ezekkel első körben az, hogy ugye üregvédelmet nem olyan túl sokat kaptak ezek gyárilag, tehát ha nem olyan túl sokat, az azt jelenti, hogy sem ennyit. És ugye itt ezeken van egy csomó furat, fönt is a váznyúlvány tetején, meg alulról is, és akkor ezek elkezdik kapni a vizet alulról is, meg fölülről is, aztán itt elkezd benne szépen dolgozni az oxidáció. Ugye a fő probléma általában az szokott lenni, hogy maga az alsó burkolat egyébként pont rátakarna ezekre a váznyúlványokra, csak az általában az első szerelőig szokott rajta lenni, aki leveszi és már nem teszi vissza onnantól kezdve, és akkor ezen, ahogy vannak alul egy csomó pici furatok, meg oldalt is, ezekből a sok furatból ugye nem mindegyik van használva, mert például a tiéteknél ugye klímás autó, annál a klímacsőnek mondjuk a felfogatása, ABS-re adó felfogatása, de amelyik nem klímás, annál üresen van hagyva, és a többi, és ott nyitottan maradnak, és akkor szépen, ahogy a kerék szinte majdnem pont oda veri be a vizet, telemegy ez az egész váznyúlvány rész vízzel, és akkor elkezd így szépen megzabálni a rozsda. Szóval a legtöbbet nyilván üregvédelemmel tudunk ez ellen tenni, illetve hogy az alsó burkolatot rajta tartjuk az autón, mert hogyha az rajta van, akkor ugye ide nem kevésbé megy be a víz, meg kevésbé verőd a kerék. Tehát ami műanyag dobbetét meg alsóvédő van az MX-5-ön, nem olyan túl sok van, de arra nagyon figyelni kell, hogy azok fönt legyenek, mert azzal nagyon tudjuk az állagát óvni a kocsinak. Itt vannak azok a lukak, amik itt tök szabadon vannak hagyva, és akkor látod, ahol a két lemez összeér, hát ott igen, meg ott fönt is van egy-két szabadon lévő lyuk, hogy oda, onnan bármi bemegy. Kicsit jobban tetszik egyébként. Nem, csak azt néztem, hogy tényleg ezt nézd meg, hogy a két lemez között az belülről nyomta szét a rozsda teljesen. Miért így csinálják? Hát én szerintem ez egy megfizethető áru sportautó volt a maga idejében, nem törődtek annyira azzal, hogy 25 év után mi lesz a sorsa. Igen. De durva, nem? Hogy tényleg hogy szétnyomja belülről a... Látszik kamerában is, gondolom. Igen. Látom, lemérted a kivágott részt, és most hozzászabod a javítóelemet? Igen, mert ez ugye pont odaillik, de mindig szoktam ráhagyni, és akkor így könnyebb bele szabni, meg beleheggeszteni. Meg akkor nem melegíti annyira, tehát nem passzol teljesen fel, hanem el van hagyva egy fél cent, és akkor a fölsejét nem melegíti annyira túl. Aha. De azért jól hallottam, hogy a táblalemez is elő fog kerülni. Persze, hát az kell bele mindenképp, egy egész tábla. Nem, de igen, tehát ez ugye idáig tart, és onnan túl is szét van rohadva, majd oda kell szabni egy picit, nem vészes annyira. Ilyenkor amúgy, amikor kivágjátok, akkor attól nem kell alátámasztani, vagy bármi, tehát nem kell attól félni, hogy mondjuk amikor ki van vágva az egyik nyúlvány, akkor egy kicsit ott elfikkel? Igen, jogos a kérdés, mert ugye például nagyon nagy kasznizásoknál szoktak ilyen pálcákat beheggeszteni, meg minden ilyen dolgot, hogy a méretek megmaradjanak. Ugye itt ez egy nagy darabnak tűnik, meg nagy darab is, de azért a teteje nem lett bántva, és teteje is egy eléggé vastag lemez, illetve ott van az árhíd sárvédőnek a lemez, és a többi a doblemez, minden tartja, tehát ez így ilyenkor nem tud lefittyelni, meg nem tud elmozdulni.
hogyha nyilván az egész váznyúlván ki lenne vágva, akkor az már más lenne, illetve azért olyasról nem szoktunk csinálni, hogy mind a kettőt kivágjuk egyszerre. Persze. Igen, először megcsináljuk az egyik oldalt, utána a másikat, és akkor ilyenkor így nincsen baj. Tehát azért erre még rácsimpaszkodhatnál, akkor sem mozdulnál, tehát azért viszonylag masszív az ott. Én inkább nem csimpaszkodok rá. Ha egy mód van rá. Sokan kérdeztétek, hogy miért nem Bence csinálja a saját autóját, és különösebben miért nem tanul meg karosszériázni, és miért nem tanul meg hegeszteni. Úgyhogy a srácok felajánlották Bencének, hogy tanulja meg hegeszteni. Remek ötlet, tényleg. Nem lehetne azt a, nem tudom kinek a zencéje, azon gyakorolni? Ugye most már lejöttél ide, most ezt már vállalni kell. Jó. Legyen. Ezt fejedre teszed. Igen? Amikor elkezdesz hegeszteni, kezdjük, nem? adom, kéne, igen. Adja hegesztőkesszék nekem, a munkavédelem a legfontosabb. Az nagyon. Jó. Köszönöm. Annyi a lényeg, hogy nyomod a gombot, Az jó, igen. megfogod a pisztolyt, bal Igen. közös vagy, Igen. akkor ahogy nyomod, jön belőle ugye a húzal. Igen. És ahogy odaér majd a fémhez, úgy fog hegesztődni. Hegesztődni, azért be fognak szólni az eszok. Akkor úgy képződik a varra, hogy egy kicsit így félre tartó, és kb. Ebbe a távolságba. Tehát nem érintem hozzá? Nem kell hozzáérinteni, Aha. mert majd ugye itt jön kifelé folyamatosan a drót. Ja. És akkor ahogy húzod a varratot, ugye a drótból lesz a varrat. Igen. Ilyenkor el kell csípni. Forrasztottam már. Hát ez kicsit más Ez más az technológia. üveghegesztés. Igen, tehát a lánghegesztést lehet inkább a forrasztáshoz hasonlítani. De alig lehet ezzel látni. Hát és majd még az első Még kevésbé fogsz. Igen. Csapat. Bazdmeg nem látom. Aha. Közelebb tart majd egy picit. Közelebb Egy tartsa? centi maradjon el. Igen. Sokkal. Most kijött a drót, ilyenkor el kell vágni. Mert hogy nem tartottam elég közel? Aha. Igen. És akkor ilyenkor nem épült fel az így. Aha. Tehát közelebb tartson. Közelebb. Aha. De egyébként tényleg durva, hogy nem lát semmi. Elsötétül az egész, az csak a... Csak az évet látod. Igen. Egyébként az nem baj, hogyha ez a gázterelő hozzáér a lemezhez. Igen, mert Így ez a távolság, ez már... az jó, ezt szuper. megfoghatom? Nyugodtan. Azaz. Ennek már jó hangja van. Lassabban húzni egy picit, és akkor vastagabb lesz. Meg ilyen félköröket próbálj csinálni, de mint hogyha... Igen. Na jó van, meg Ezek már ne menjünk bele. Csak most ezzel átlukkadtam egy kicsit a nem lemezt, baj. nem? Hát igen, ez a művészet benne, hogy ne juggass rá. De ez amúgy... Nem akar megállni. Aha. Na, látod? Jó, alap. Fogd meg ezzel a kezeddel a pisztoly végét, és mindig ahol hegesztettél, Igen. annak a tetejére, annak az oldalára próbálj hegeszteni, és úgy rakod a százasokat egymás mellé, mint hogyha egymáshol Igen. lenne, fedésben Legyen lenne. becsukva a kard is. Tehát mint hogyha ilyen százasokat rajzolna egymás tetejére, de az már a next level, tehát Jó, nem nyilván biztos- először most csak magát az ívet, hogy húzza. És akkor ezt meg nem is így húzott csak simán, hanem ilyen... Hát úgy. Igen. Aha, csak piciket. Aha, hát... Szép. Na figyelj! Én ezt lehet meghagyom annak, aki kicsit jobban ért hozzá. Akarod az autót? Na és akkor most jöhet az autó. Na hát akkor folytasd a melót. Tehát így. Persze. Tehát ahol még látsz. Nézd! Nem nagyon van, de emez mellé mehet. Ez volt most a begyakorlás, és akkor most Mindenképpen. most mindenkinek az örömére Bence saját autóját engedi. És hol mondjuk itt,
Hát inkább itt. Amott a végén. Könnyen le tudjuk köszönni. Adjatok meg. Mondja, ez a a másik mellé nyugodtan rajzolhatsz. De belülre rajzolj. Ide. Oda, aha, azaz. Micsoda? Ilyenkor fékeszétot szoktak oda fújni, tudod, és akkor meggyőz. Az látványos lesz. Nagyon jó szól te. Na ennyi, ennek jó hangja volt. Úgy van, rajzoljad szépen alá. Csak elküldöm. Mindenki ide szakember. Kész. Mindenki ide szakember. Na jó, akkor ez most már így mehet az NKH-ba, ugye? Igen, így van. Ez meg Tehát kész ezt most már vagy. egy minősített elkezdtem. Hát köszönöm a lehetőséget, ez jó. Most úgy néz ki, hogy be van heggesztve a helyére. Ez úgy néz ki? Ez most nagyon úgy néz ki. Nyilván még ilyen apróbb simítások vannak rajta. Ezt meg tudod mutatni, hogy én hol hegesztettem? Ez látszik. Hát Nem? A legszebb. itt valahol. Az nagyon szép lenne, az a legjobb rész. Igen. Ez a lecsillag a legjobban. Igen, egyébként tök jól néz ki. Szóval akkor behegesztetted, lecsiszoltad, Igen. és akkor most mi van? Vagy ez már kész? Ez az oldala kész, még egy-két simítás, alul még lecsiszol meg másik oldalt is. És utána jön a alvázvédelem. Lekezeljük, először epoxi, varrattomítő, ahova kell, utána a rücsi, és utána arra megy a fényezés, meg üregvédő belülről. Azok lesznek még a lépései, és utána lesz teljesen kész. Ezeket majd a mi csatornánkon meg tudjátok nézni, ezeket a lépéseket, mert oda majd valószínűleg csinálunk egy kicsit ilyen részletesebb videót ezekkel a rétegekkel kapcsolatban, egy-két okosságot ott majd elmondunk, valószínűleg én fogom csinálni, úgyhogy majd nézzétek meg. Igen, mi meg most lassan el kell indulnunk, mert ugye Baralaci már vár minket, mert hogy ezzel párhuzamosan azért már készülünk az üléseknek a rendbetételére is, úgyhogy folytatjuk ott, és aztán majd hát jövünk még ide, úgyhogy majd még találkozunk a srácokkal. Debrecenbe kéne menni. Bizony. Ugyanis február 18-án a The Zone csapata is ott lesz. Este 7-től élőben találkozhattok Pistával, Csikkal, Göbivel és a többiekkel, valamint lehet, hogy egy meglepetés vendég is érkezik. Hajtak el! Ez pedig a Voke, ahol február 18-án este a színpadon leszünk. Ezen a színpadon. Ti pedig itt lesztek a nézőtéren. És élőben nézhettek végig egy Zoner felvételt, utána pedig egy rögtönzött közönségtalálkozót is rittyentünk. Igen, lesz shop is, szóval tudtok zónos cuccokat szerezni, ha szeretnétek. Jegylink a leírásban. Hello! Becsukom, hogy ne fagyjunk meg. Na sziasztok! Ahogy beszéltük az imént, folytatjuk az autónak a felújítását, és a következő lépés az ülés, mert mindjárt mutatom. Mondjuk úgy, hogy kihívásokkal küzd a bőr, és hát ki máshoz fordulhattunk volna, mint Baralacihoz. Szia! Szervusz! Köszönjük szépen, hogy hát bevállaltad ezt a nemes feladatot. Beszéltünk már arról, hogy valamit kéne kezdeni az üléssel, és mondtad, hogy gondolkozol rajta, hogy mit is lehetne csinálni vele. Mire jutottál, hogy neked mi van a fejedben? Hát sok minden ötletem volt, beszéltünk is telefonon, hogy a szín az szeretnétek, ha maradjon, mert hogy fakormányos. Igen. És szóval ez egy különleges kiadás, ahogy tudjuk is, de nem szeretnél bőrt, hanem inkább valami szövet, valami különleges szövet lenne. Igen, mert ugye beszélgettünk róla, hogy nem ülésszellőztetős kábrióban a bőr az valójában
tud nyűgös lenni. Hát az biztos. A felhasználó számára. Hát igen, abszolút. Úgyhogy kényelmesebb is lenne, mármint nem tudna úgy átmelegedni mondjuk, hogyha le van nyitva a tető. Ellenben abból a szempontból a szövet nem jó, hogyha mondjuk nyitva hagyja, akkor nehezebb takarítani. De szerintem ezzel nem lesz semmi gond, úgyhogy lesz. Ugye beszéltünk arról, vagy én kérdeztem tőled, hogy javítani lehet-e, azt mondtad, hogy ez már az a kategória, amit igazából nem érdemes nekifutni. Igen, mert sajnos elévült a bőr, mind az UV-tól, mind a használattól, úgyhogy itt rengeteg olyan rész van, amit még hogyha cserélnénk is, több lenne a csere rajta, mint maga, ami megmaradna. Igen, ilyenkor azt szoktam ajánlani, hogy érdemes egy újat építeni elejétől. Látszik, hogy a szivacs is sajnos el van törve, és le van teljesen szakadva. Ez a kibeszállás, mert ez egy vezetőülés. Igen. És akkor mindent kicserélnénk szépen. Itt is már piszkos, meg ezt végig is követnénk, ugye azt beszéltük a Lacival, hogy mindig az szokott lenni, oda visszük a régit, aztán elhozzuk az újat, és akkor az ilyen volt, ilyen lett, de hogy most ezt szeretnénk végigkövetni, hogy valójában engem például tökre érdekel, hogy ugye beszéltünk arról is, hogy egy picikét talán kivennél belőle, hogy jó lenne, ha ki tudnál venni belőle, mert azért hát mondjuk úgy, hogy többen vagyunk nagyobb darabok a szerkesztőségben, és nem biztos, hogy baj, hogyha egy kicsit lejjebb tudunk ülni. Igen. MX-5-ösnél hát mindig általában a szivacs adja meg, hogy mekkora úgymond a terünk, hogy ezt módosítsuk, de itt lejjebb lehet vinni a belső részt, itt is egy picit talán hátrébb, hogy egész mélyen tudjál ülni, ezáltal nagyobb lesz az alátámasztása mondjuk a combodnak. Szerintem ez nem lesz ezzel semmi probléma. Na, de hogy azt mondjuk el, hogy ez most nem a te műhelyedben vagyunk még, hanem itt vagyunk az Autoléder Kft-nél. Így van, pontosan. Miért is jöttünk ide? Hát nekem ez nagyon régi partnerem, és itt fogjuk kiválasztani az anyagot hozzá, amivel újra húzni. Hagy mutassam be az Autolédernek úgymond, hát nem a tulajdonosát, de ő viszi az Autoléder teljes mértékben. Hát egy kis részét, csak egy kis részét maradjunk abba. Hello, sziasztok, Dániel vagyok. Úgyhogy ő az, aki úgymond nekünk a kontakt, mind az ülések, tetőkárpit, vagy bármi más egyéb alkatrész, úgymond kárpit alkatrészre van szüksége. Ő náluk szinte mindent meg lehet találni. Úgyhogy kezdjük is el a válogatást. Szóval, hát itt van szőnyeg is, hát ezt szoktam ezeket használni. Ez leginkább régi Merci. A régi Merci Porsche volt. De ez szőnyeg, tehát ez szőnyeg, így van, ez csak itt elő. Azt nem tudjuk, hogy kell-e egyébként, mert az autót még nem láttad, mert ugye az még lent van a Cserk Motorsnál. Minden adott ponton majd megnézzük így azt van is, hogy kell-e hozzá, szerintem nem. És itt vannak, ami, hát... ezek már az ülés húzatok. Igen, ez így van, mert beszéltünk már, hogy esetleg szövet lenne az elképzelés, és maradnánk a színkombinációnál ennél, hogy a széle egy sötétebb barna lenne, ugyanúgy megmaradna úgymond kéder, ez a szalag a szélén, ami mégis megadja a kontúrját az ülésnek, és a közepe lenne akár lehet egy árnyalat is, de lehet egy világosabb része is. Itt szerencsére Danéknak rengeteg fajta anyaguk van, ami közül ki lehet választani. És látod, ez árnyalat is, szóval ez tök jó, hogy van kicsit sárgásabb, és ugyanaz a struktúra, szóval ugyanaz a szövés, és ez azért nagyon-nagyon jó dolog. Nekem alapvetően ez tetszik, hogy legyen két színárnyalat benne, az kifejezetten jó. Én egy picit arra gondolom, hogy nem tudom, hogy mert a külseje a sötétbarnával tök jó, hogy picit játékosságot belevinni valamilyen, nem tudom, most nekem ez a Porsche kockás ülés jutott eszembe, hogy valami... Akkor ha már kicsit extrémebbet, illetve különlegesebbet akarunk, ugye ezek leginkább a modern autós szövetek. Van egy pár szín is, van egy pár minta is benne, de... Ezek között vannak gyáriak? Tehát, hogy ti foglalkoztok gyári... Gyári szövettel nagyon-nagyon ritkán, illetve nagyon-nagyon kevés beszerezhető. Tehát erre a gyártó is odafigyel, gondolom. Hát ugye így van, ezeket nem nagyon lehet kereskedelmi forgalomba kapni, tehát ugye az a... Itt van szövetből is. Ez is van, ez ki. Azért mondom, hogy akár itt is van. De ezek is közt is van. És ezek ugye gyári és kimondottan oldtimer, tehát Porsche, Merci, Volkswagen. Aha, hűha. Jó, hogyha... Látod, itt végtelen a történet. Igen, egy kicsit. Jó, én ezt a részét azért bíznám rád, mert mondom, tényleg nekem a szép érzékem az
csapnivaló, erről a feleségem tudna sokat mesélni. De az jó, szerintem... most nem jött, gondolom. Igen, nem véletlenül nem hoztam magammal. Különben ez se rossz, mert barna a háttere, ilyen tört barnás a hátsó része. Igen, ezt én nekem például nem raknám bele, de mi vagy egy kicsit klasszikus, de mégse, szóval nem rossz. Látod, ez is egy modernebb nyomatú anyag, szóval szerintem ez nem, de ez például gyári Fiat 500 nagyon-nagyon hasonló a Fiat 500-ban ugyanez az anyagban. Ez csak azért ne legyen, mert hogyha forgatunk az autóval, de tettől mámorzizik össze, és akkor akár azt is lehet, hogy nézd, itt vannak a színek, hogy akár egy ilyennel mondjuk még ezzel is nagyon szép lenne, és mondjuk egy ilyen sötétbarna kéderrel, szóval, hogy igaz, hogy világos, de már közelítünk ahhoz, hogy valamit kitaláljuk. A kormány ez milyen színű? Fakormány. Sötétebb barna, igen. Inkább olyan, hogy ahhoz is lehet passzintani, úgymond. Igen, alapvetően egyébként ehhez van talán közel. Jó, hát. Világos színbe, de az végül is. Neked az? Az. Ott van. Jó. És az opció, hogy ugyanúgy a széle az bőr, és ugye csak a közepe szövet. Az is lehet, amelyik ez rajtatok múlik különben. Mondjuk, hogy inkább rajtad múlik, mert hogy te vagy a művész ember, aki... Ja. Oké, rendben, nézzünk bőröket akkor. Most ugye itt van egy hasonló, vagy lehet egy kicsit sötétebb barna, és ugye ehhez jó az a másik, hogy tehát vagy ilyen szövet, vagy akkor egy alkantara, és az már nagyon... Vagy ugye egy ilyen szövet, tehát ez is jól tud kinézni. Pillanat nézek, ez klasszikus. De ez neked tetszik, szerinted? Én imádom az ilyeneket, úgyhogy abszolút. Akár egy ilyen is lehet, szóval hogyha szeretnétek, hogy mondjuk a széle minden más ilyen, de mondjuk... Egy ilyen is itt igaz, hogy nem olyan nagy a kontraszt, majd lehet, hogy ez egy kicsit más barnát kellene nézni, de végül is ezzel sem lenne abszolút nem mennénk el a szín árnyalatoktól. Nem. És mondjuk lehetne akár az, hogy mondjuk tudom, hogy ez szövet, de akár egy világos kéderrel is tudod a három együtt. Aha. És az igen, ad egy szép keretet. Igen. Jó. Szóval, hogyha ránézel, akkor tudod, azért van a keret más színű, hogy így mint egy képkeretet, mint egy képkeretet tudod, így bekeretezi az egész történetet, hogy mond munkát, de ha gondolod, amit beszéltünk és rakhatunk bele hímzést is a háttámlába, de én csak színével, nem semmiféle ellentétes színt nem raknék bele. Jó. Én ezt abszolút mondom, tényleg egyrészt rád bízom, másfelől meg szerintem egy jó irányon indultunk el. Szerintem most még egy kicsit itt ellamentálunk, hogy akkor szövet, bőr, félig, ilyen-olyan-amolyan, de az, hogy végül mi lett a választás, és az, hogy fog kinézni az ülés, azt pedig majd a következő epizódban nézhetitek meg. Úgyhogy mi most még egy kicsit itt szerintem meccselünk azon, hogy mi legyen a végső megoldás, és aztán a következő epizódban meg majd meglátjátok ti is. Mi köszönjük, hogy velünk voltatok, iratkozzatok fel a csatornára, a social felületeinkre, nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszett, és hát hamarosan újabb tartalommal érkezünk. Sziasztok! Sziasztok! Hello, sziasztok! Budapest, készen állsz! Halálosabb iramban Unix AMTS 2026, a 20. jubileum. Magyarország legnagyobb autósúlya. Belépőddel egyedi Porsche 911 kabriót is nyerhetsz. Március 13-ától 15-éig Budapest, Ungexpo. AMTS.hu. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!